Sziasztok! Nagy szeretettel köszöntelek benneteket itt 2024-ben az AMTS-en. Nagyon boldog vagyok mindig, amikor be kell jelenteni valamit, főleg amikor egy jó dolgot kell bejelenteni, és főleg akkor, amikor egy magyar dolgot kell bejelenteni. És akkor, amikor egy magyar csapat, ami megszületik egy ember fejében, mint egy álom, és napról napra, percről percre szépen céllá kezd változni, mert mindig tesz érte egy picit, hogy ez az álom valóra váljon, és eljön ez a nap, amikor egy fekete lepel takar egy motort, amit ma meg fogunk mutatni nektek, akkor úgy gondolom, hogy nem csak nekem, de minden magyar motorsportot, autósportot szerető embernek ez egy fontos nap. És hogy itt találkoztam veletek az AMTS-en, gondolom, hogy mindannyian érintettek vagytok, és szeretitek a magyar motorsportot. De mielőtt beszélnénk a jelenről és a jövőről, beszéljünk egy nagyon picit a múltról. És szólítom ide a színpadra Kovács Sándort, gyere Sanyi, aki 1972-ben, egy nagy tapsot neki, 1972-ben ezzel a gyönyörű, tehát ez nem replikája, ez az a motor, ez a gyönyörű Pannonia P20-as, amivel Le Mansban a Boldor versenyen ő részt vett, nem csak részt vett, célba is ért, és ráadásul helyezést is ért el. Szia Sanyikám! Örülök, hogy itt vagy. Én is üdvözlök mindenkit, és köszönöm, hogy ennyien jelentkeztetek, és mindenki előtt ismeretes ez a motornak, magának a Pannoniának a története. Ebből, ha röviden egy pár mondatot itt kérdeznek, válaszolok nagyon szívesen. Már akkor, tehát 1972-ben azt képzeljétek el, hogy ez egy gyári csapat volt. Tehát, hogy látjuk most a Forma 1-ben, a MotoGP-ben, a Superbike-ban a gyári csapatokat, volt egy magyar gyári csapat, a Pannonia gyári csapat, és te ennek voltál az egyik csapattagja. Kik voltak még a csapattársak? Négyen voltunk, 2 darab motor indult, a Juhos Reisz, Kovács, Nagy Gyula. Ez volt a miénk. Annyi változással, hogy a 3-as volt a rajtszámunk, nem 36-os. Ez részletkérdés. Most azt képzeljétek el, hogy akkor a Le Mans-i kör az picivel több mint 4 kilométer hosszú volt. Sanyi nekem itt a színfalak mögött, mielőtt följöttünk a színpadra, elmondott valamit. Nagyon-nagyon durva. Hány kör volt, amit tolnod kellett a motort? 3 kört kellett körbe tolni, ugyanis a szabályokban benne van. Ezt nyilván a televízióban is láttátok már a 24 órás versenyt, vagy a endurance versenyeket. Csak a depóba lehet a motort szerelni. Tehát vagy ott a helyszínen egy ember, aki ki van rá jelölve, az nyúlhat a motorhoz. 3 alkalommal kellett körbe tolni, mert megállt egy bizonyos ponton a pályának. Ha valaki előtt megvan a Le Mans-i pálya, ott van egy nagy Dunlop kapu, és pont a Dunlop kapunál épp az emelkedő föl ott állt meg, és ott 4 kilométerbe kellett tolni, de úgy, hogy semmit nem lehetett az emberről levenni, se a sisakot, se a ruhát, semmit. Gyakorlatilag tolni kellett a motort végig, de akkor még világítás nem volt a pályán, csak ugyanúgy, mint a falukban, olyan 50 méterenként voltak villanyok, és a sportbírók követtek, kísértek zseblámpával, hogy a mögöttünk lévő, mert ugyanis egybe mentünk a nagy motorokkal együtt, a 750-es Hondákkal, Triumphokkal, azok 250, majdnem 300-zal elmentek úgy az ember mellett, azért nem volt egy kellemes érzés ezt végig csinálni, de sikerült. Ezek fantasztikus dolog, és még mondjuk márkákat abból az időszakból, hogy melyek voltak azok a márkák, akik tényleg nagyon-nagyon erősen képviselték akkor a motoros szakmát. Ez a kategória viszonylag népszerű volt, nagyon sokat nem indítottak ott a pályán. Az, ami a nagyon nagy létszámban volt, az a Ducatinak volt egy ilyen 250-es motorja, a Montézának, az Ossa, másra nem is nagyon emlékezek, japánok nem voltak, tehát azok még akkor nem voltak itt ezekben a kis kategóriákban, csak a nagy kategóriákban. Fantasztikus, nagyon köszönjük, nem megy messzire, mert még beszélni fogunk, és most következzen az az ember, aki megálmodta ezt az egészet, a Moto Jungle Racingnek a szülő atya, a megálmodója, és ennek az egész projektnek a megálmodója, aki amikor nagyjából egy éve először leültünk és elmesélte nekem ezt a sztorit, akkor megmondom őszintén, hogy nem voltam benne biztos, hogy ez
ilyen gyorsan, ilyen flottul és ilyen profi módon sikerülni fog neki. Köszöntsük a színpadon együtt Horváth László csapatvezetőt! Hello, welcome to the jungle! Imádlak benneteket, köszönöm, hogy itt vagytok. Életemet adom értetek, köszönöm. Hát ilyen ő, látjátok, ezért sikerül neki. Laci, amikor ott ültünk, emlékszel az íróasztalodnál, és emlékszel az arcomra, akkor milyen stádiumban volt ez a dolog? 1 év telt el azóta, nem is telt el 1 év, szerintem inkább 8 hónap. 8 hónap. Szokva voltam ehhez az arckifejezéshez, mert akárkinek elmondtam, senki nem hitt benne, hogy ez megvalósítható. Mindenkitől azt hallottam, hogy Magyarországon, a magyar gazdasági környezetben ez kivitelezhetetlen. Én mindenkinek azt mondtam, hogy amíg nem próbáljuk meg, addig senki nem mondja, hogy nem lehet. Én úgy gondoltam, megpróbálom. Most itt állunk. És mi lesz idén, 2024-ben? 2024-ben azt szeretnénk elérni, hogy működjön a csapat, összeálljon a csapat, és a Nemzetközi Szövetség külön engedélyével szeptember 14-15-én egy próbaversenyt menjünk a Boldor 24 órás versenyen Le Castellében. És csak kívánni tudom a srácoknak, hogy ne kelljen tolni a motort egy kört sem, mert ez a motor már nem egy kb. 140-150 kilós motor lesz, hanem sokkal nehezebb. Ráadásul a gumi is sokkal szélesebb rajta, ezáltal, mivel nagyobb a tapadás, úgy gondolom, hogy nagyon nehéz tolni. Én toltam át a szomszéd pavilonból, nem szeretném senkinek, nem szeretném. Laci, te sem menj messze, mert még beszélünk, és akkor szólítsunk valakit, aki, én úgy gondolom, hogy ha van köztetek motoros, és remélem, hogy sokan jöttek ma motorral, mert tök jó idő van, meg óriási dugó volt, és így legalább lehetett haladni. Tehát a színpadra szólítom Rizmayer Gábort a Humda képviseletében. Ő többszörös bajnok, gyerekek, úgyhogy ő mindenféle magyar és külföldi pályákon megmérettette már magát. Szia! Na hát ez egy olyan projekt, ahol most nem a könyöködnek meg a térdednek kell leérnie a földig, hanem a zsebünknek kell leérni a földig, és a tudásunknak. Mert hogy úgy gondolom, hogy szakmailag, anyagilag, minden szempontból profi szinten össze kell rakni ezt a történetet, és te vagy amúgy a verseny igazgató. Tehát a technikáért és a pilótákért te felelsz. Igen, ez nem egy egyszerű projekt, és amikor a Laci ezzel először megkeresett minket, akkor azért mi is egy kicsit kétkedve fogadtuk még, hogy ezt meg lehet csinálni, de nagyon kitartó volt itt az elmúlt időszakban, és egyre meggyőzőbben tudott érvelni, úgyhogy a végén tényleg bele tudtunk mi is szállni, és azt a tudást, amit felhalmoztunk az évek alatt, mind a versenyzőkkel, akikkel együtt dolgoztam, meg mind a csapatokkal, akiket megismertem, azokat megpróbáljuk integrálni, és a lehető legtöbbet kihozni már az első évben ebből a dologból. És hogyha azt mondom neked, hogy Kovács Bálint, aki most mai napon ugye az egyetlen endurance motorversenyző Magyarországon, te vagy a mentora, te foglalkozol vele, te vagy az edzője, és te tanítgatod őt motorozni, jól mondom? Hát tanítgatni azért már annyira nem kell, de igen, mi engedjük a karrierjét a H-motónál. Ugye ő most is pillanatnyilag egy BMW-s csapatnál versenyzik, és hát az egy hosszú távú terv, hogy majd ő is esetleg egy magyar csapatba tudjon indulni az Endurance VB-n. Fantasztikus. Azon kívül, hogy a pilótát ugye felkészíted, hogy megfelelő szakmai tudása legyen, és a technikára is felelsz valamilyen szinten. A pilótát mentálisan, lelkileg azért egy ilyen endurance versenyre szerintem egész máshogy kell felkészíteni, mert hogy nagyon hosszú a verseny. És nem csak fizikailag, de szellemileg is helyt kell állni egészen végig. Igen, azért ez egy nagyon más, mint a sprint verseny, és szerintem erre nem is nagyon lehet felkészíteni a versenyzőket. Szóval ha elég sok sprint versenyt mennek, és elég jó tempót tudnak motorozni, akkor még nem készültek fel az endurance versenyzésre, és ez egy komoly kihívás lesz, mert egy új csapat tekintetében a magyar versenyzőkkel ez egy tényleg külön nehézség, hogy olyan pilótákkal vágunk nekik, akik még ilyen körülmények között nem tudtak megmérettetni, de éppen ezért a lehető legtöbbet szeretnénk majd tesztelni, és a lehető legtöbb edzéssel fölkészíteni őket. Köszönöm szépen, Gábor. Most pedig következzen valaki, mert hogyha motorozásról beszélünk, akkor nem mindig csak a száguldozási a főszerep, hanem bizony ezeket a vasakat szerelni is kell. Ó, de jó hangja van itt valaminek, azt a mindenit. Na, tehát, hogyha szerelésről van szó, motorszerelésről van szó, akkor nem kell más mondanom. Ó, gyerekek, ugye? Azért ez jó ez a hang.
Nem fogok itt bemutatni egy nyilvános orgazmus, ne féljetek, de közel állok hozzá. Minden esetre a lényeg az, hogyha szereljük a motort, 25 éve van jelen Magyarországon a MAMI Technikum. Hát hallgassuk meg a vezetőjét, Lévai Károlyt. Óriási ováció. Sziasztok! Szia, Karcsi! Szeretettel üdvözlök mindenkit, egy kis motorhanggal a háttérben. Így. És hát tőled is csak azt tudom kérdezni, hogy hogy csöppentél bele a projektbe, mit várnak tőled, és mit tudsz hozzátenni ehhez a csodálatos dologhoz? Hát nagyon régóta benne vagyunk a motorsportban, ugye 25 éve tanítjuk a motorszerelést, most már a Széchenyi Egyetemmel közösen csináljuk ezt a versenymérnök képzést, és nagyon-nagyon jó kiegészítője, illetve megjelenési lehetősége, valamint fejlődést tud adni ez a csapat annak, hogy ezek a versenymérnökök hol tudnak tovább fejlődni, valamint egy technikai hátteret tudunk adni. Ha itt kinéznek, akkor ott van a kamionunk, amivel tudunk majd a versenyekre menni. Én azt gondolom, akár a tanulóinknak, akár a versenymérnök hallgatóinknak ez egy óriási lehetőség kijutni a nemzetközi porondra. Egy endurance versenyre máshogy kell felkészíteni egy motort, mint egy átlagos motorversenyre? Azért sok-sok órán keresztül elég magas fordulatszámon ki van használva minden. Hát nem csak a versenymotort kell másképp fölkészíteni, hanem a szerelőket is. Tehát ez egy 0-24-es szolgálat, amit végezni kell. Ugye magát a motor felkészítésében mi igazából a hátteret fogjuk adni, tehát hogy amikor kint vagyunk a versenyen, nem csak a felkészítés, hanem amikor végigmegy a kerékcserék, a tankolások, a rendkívüli eseményeknél ott tudjunk lenni, föl tudjunk rá készülni. Rizmayer Gabival beszéltük is, hogy milyen edzésprogramot kell a szerelőknek csinálni ahhoz, hogy ne érhessen minket meglepetés, ami persze bármikor érhet minket, de megpróbálunk mindenre felkészülni. Lesz egy edzőmotorunk a szerelők részére, hogy ők hogy tudjanak erre fölkészülni. Azt a mindenit. Amit szerettem volna kérdezni, hogy ugye az a terve a Jungle Motor Racingnek, hogy 2024-ben egy Boldor, 2025-ben a teljes naptár, és 2026-ban pedig már kell csöpögtetni eredményeket is. Jó esélyt látsz erre te is? Én azt gondolom, hogy egy olyan összefogás állt így össze, ami példaértékű, és nagyon-nagyon remélem, hogy ki tudjuk aknázni a benne lévő lehetőséget. Nem árulok el nagy titkokat, a Moto Jungle is ott lesz majd a MAMI campuson, az Angol utcában, ahol egyébként a Honda Pro is ott van. Tehát igazából egy helyen leszünk, nagyon-nagyon nagy összetartással, nagyon tudunk egymással tárgyalni, megfigyelni, gondolatokat megosztani. Nem lesznek időpont egyeztetések, mert lemegyünk egy fél emeletet és rögtön tudunk beszélni. Én azt gondolom, hogy ez akkora kohézió, ami nem tud rossz eredményt kihozni. Nem tudom, én egy jó pár év benne vagyunk a versenysportban is, nemzetközi szinten a versenysportban, és a hosszú kitartó munka eddig mindig meghozta az eredményét. Persze nyilván vannak korlátok, mindig vannak a gyári csapatok, az élmenők, de én azt gondolom, hogy fel tudunk hozzájuk nőni, és én nagyon-nagyon bízom egyébként abba az összefogásba is, annak nagyon-nagyon örültem, amikor meghallottam a Rizi nevét, hogy bekerült, mert egy olyan kapcsolatrendszerrel rendelkező, nagyon tapasztalt versenyzőről beszélünk, aki ennek a hátterét is látja. Nekünk, mint szerelőknek is tud tanácsot adni, a versenyzőknek is tud tanácsot adni, tehát egy jó összetartó erő lesz itt az Angol utcában. Akkor következzen most valaki. Rengeteget beszéltünk már a háttérről, a csapatról, a motorról is fogunk beszélni, de végre következzen egy pilóta, aki meg fogja lovagolni ezt a csodálatos motort. Ő nem személyesen, hanem videóról lesz velünk, de kérlek, nézzétek figyelmesen és szeretettel a monitoron Sebestyén Peti! Sebestyén Peti vagyok, sziasztok, üdvözlök mindenkit. Sajnos csak virtuálisan tudok itt lenni, de így is nagyon boldog vagyok, hogy a csapat részese lehetek. Eddig ugye én a Superbike világbajnokság keretein belül versenyeztem, ami egy teljesen más műfaj, mint ugye az Endurance világbajnokság, úgyhogy ez számomra egy teljesen új kihívás lesz, de készen állok rá, hogy erre is felkészüljek, és a lehető legjobb teljesítményt nyújtsam. Úgy tűnik, hogy egy nagyon jó csapat kezd kialakulni, úgyhogy már tényleg alig várom, hogy először felpattanhassak erre a motorra, és pedig az, hogy versenyen is indulhassak, az pedig mondhatni minden álmom újra, így egy kisebb kihagyás után. Úgyhogy kövessétek szerintem figyelemmel a csapat történéseit, illetve akár nálam a bármilyen elérhetőségen, Facebookon vagy bárhol, és tényleg hamarosan a pályán is találkozhatunk. Peti,
Egy taps. Ez az, Peti. Kövel lehet, hogy hallja, mert nincs olyan messze, itt van Budapesten, csak Superbike-ot közvetít, azért nem tudott itt lenni sajnos. Az is nagyon fontos, mert azt is rengetegen nézik. Akkor következzen még egy valaki, aki egy nagyon fiatal srác, nagyon könnyű srác, de nehéz személyiség olyan szempontból, hogy szerintem egyre nehezebb lesz őt is majd megverni a pályákon. Ő a másik pilóta, Molnár Gergő! Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Gergő, én úgy gondolom, hogy szerencsére Magyarországon egyre több az a fiatal, az az ambiciózus fiatal, aki az autó és a motorsportban részt szeretne venni. De miért van az, hogy vannak szerencsésebbek, vannak egy picit ügyesebbek? Mi kell hozzá, hogy a végén te üljél a nyerekben? Hát ezt elég nehéz megmondani, hogy ez mi kell. Szerintem a legfőbb az alázat, hogy megtaláljuk a sportba a szeretetet, és mindig szeressük azt, amit csinálunk, és ezért mindent feladni, úgymond az életbe, és csak azért küzdeni, hogy itt lehessünk. Kell hozzá alázat, kell hozzá szorgalom, benned mind a kettő megvan, és kell hozzá eredmény. És az, hogy az Alpok Adria kupasorozatnak az első helyezettje voltál, ez azt hiszem a legszebb eredmény, amit elérhettél. De ilyen szerény vagy, hogy nekem kellett mondani, mert ő nem mondta volna magától. Hát ez így van. Egy magyar versenyzőnek egy ilyen Alpok Adria sorozat amúgy mit jelent? Milyen kihívás mondjuk a magyar pályákhoz képest? Hát ugye ez egy nemzetközi bajnokság, de egyébként elég érdekes, mert ugye a magyarok uralják szinte ezt is. De hát ugye nem csak magyar pályán versenyzünk, megyünk külföldre is, tehát azért nem feltétlen azokon a pályákon megyünk mindig, amit nagyon ismerünk. Lehet, hogy valahol a külföldiek gyorsabbak esetleg, hazépályán vannak, de hát nekem sikerült azért ezt legyőznöm, és mindenhol a leggyorsabb voltam. Milyen érzés az, hogy Sebestyén Petinek leszel a csapattársa? Tiszteletben tartod őt, vagy amikor fölveszed a sisakot, lehúzod a rostét, és meglátod a kialvó fényeket, és elindulsz, akkor elfelejtesz mindent, és csak nyerni akarsz? Hát is, mert én a Petivel egyébként versenyeztem is, tehát ellene is mentem ugye 600-as kategóriába, viszont figyelemmel kísértem mindig, mert ugye a Supersport VB-n is ment, tehát tudok tőle tanulni majd biztos, úgyhogy szerintem a csapat az elég erős lesz így. Óriási. Biztos vagyok benne, hogy ha nem is 2025-re, de 26-ra már, ahogy Laci ígérte, jönni fognak az eredmények. És akkor nincs más hátra, mint hogy a színpadra szólítsam ezt a csodálatos csapatot, ezt az óriási összefogást, ami nagyon nagy dolgot fog véghez vinni. Tukacs Máté! Gyere Máté! Szikszai Előd! Fekete Bálint! Ölbei László! Ölbei Zsolt! Kevin Imre, Boros András, Faragó Bálint. Köszönjük a hangot és a fényt. Bálint ott van szembe velem. Kelemen Ferenc, Kutrik Zsombor, Pernyész Tamás, ő a tűzoltó, és Kovács Edit. Nagyon-nagyon köszönjük, hogy itt vagytok, nagyon-nagyon köszönjük, hogy végighallgatatok minket, és azt még inkább köszönjük, hogy 2024-ben, 25-ben és 26-ban is figyelemmel kíséritek a Moto Jungle Racingnek a részvételét az Endurance világbajnokságon. Nincs más hátra, mint Laci, kérlek, leplezzük le ezt a gyönyörű motort. Ez a motorkerékpár a BMW legújabb M1000RR típusú motorja, és a két motor itt a kiállításon látható először együtt, viszont nem utoljára. Terveink szerint mind a két motor utazik velünk Le Castellébe a Boldor versenyre, és az időmérő előtt 1 órával a két motor az eredeti pilótával, a régi, és egy mostani pilótával, az új, együtt mennek egy tiszteletkört a pályán. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok, hogy velünk vagytok, kövessetek bennünket a social médiában, imádunk benneteket. Ciao! Sziasztok, köszönjük! Köszönjük!